5-6 évet. Polgármesterünkkel, Pásztor Béla úrral találkoztam a főtéren, és oda mentem hozzá, hogy mit szeretnénk csinálni. Hogy megépítenénk Veresegyház kicsintett mását. Ő röviden, egyszerűen, velősen annyit mondott nekem, csinálják. Mi hozzáfogtunk 5 év kemény munkával, és 99-ben, ugye, mivel akkor már túl voltunk a kiállításon, Budapest a Közlekedési Múzeumban az Országos Egyesület meghívására egy kiállításon vettünk részt, ahol az összes díjat besöpörtük kis díján, és akkor a 17 méter asztalunk volt, most jelen pillanatban több mint 130 méterünk van. Ez azt jelenti, hogy Veresegyház, Erdőkertes, Csomád, illetve most már átértünk a műemlékeknek a megmodellezésére, többet között a Nagymartont, ugye Mattensburg az régen a déli vasúthoz tartozott, illetve Székesfehérvárnak a korsorüzítése folytán az irányító tornyot elbontják. Sajnáljuk, mert ilyen berendezés méltó volt Székesfehérvárnak a közlekedéséhez és biztonságához, mert ott az irányítók belátták az egész pályaudvart, és mindent láttak, hogy a vonatok hogy mennek, merre mennek, és nem volt gond. Én talán ennyit mondanak. Jelen pillanatban ugye itten nekünk most 120 méter van felállítva, saját kiállításunk, és hát ez, én inkább azt mondom, ez már nem játék. Ez egy komoly művészet, mert ugye már úgy csinálunk mindent meg, az eredeti épületeket úgy kicsinyítjük le, hogy rajzok alapján, igazi méretekkel, és hát a műemlékek. És itt én azt mondom, hogy nekünk veresegyháziaknak nem másokat kell nagyjá tenni, hanem nekünk merni kell nagyobbnak lenni. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak.